Lehet, hogy ezután már nem is kéne semmit mondanom. Májer Zsolt vagyok, első tüntető, és hát nem jó kedvemből vagyok itt. Azért vagyok itt, mert nem vagyok hajlandó tovább ölbetett kézzel várni, a számítógép előtt ülve mérgelődni, lájkolgatni, ahogy azt az állampárt szeretné. Persze nyilván az is egy fontos dolog, hiszen ott is véleményt lehet nyilvánítani, de vegyük észre, ez a véleménynyilvánítás az internet előtt már nem elég, már semmire nem elég. Történelmi felelősségünk hallatni a hangunkat most. Hadd lássam, hányan gondoljuk így? Mindenki tartsa fel a telefonját, még egyszer legyen szíves. Azaz. Az inaktívak is. Akinek nincs, az nyilván nem. Nagyon jó, hát látom, hogy sokan vagyunk, de még mindig nem vagyunk elegen. Így van. Miért is vagyunk mi most itt? Hát egy klasszikust idéznék ismét, aki azt mondta, hogyha valaki fordítva ül a lovon, akkor az vegye észre és szálljon le róla. Na most mi innen szólunk neki, hogy fordítva ül a lovon, vegye észre és szálljon le róla, hallja meg a jövő hívó szavát. Vagy leesik. Hát, vagy leesik, igen. Essen le! Ez rajtunk múlik, csak és kizárólag. Hát igen, ez a klasszikus Orbán Viktor volt maga egyébként. Jól jegyezzük meg a szavait, mert elképzelhető, hogy előbb-utóbb gyerekeink történelem könyvében is benne lesz ez a pár mondat. Na ez a félelmetes jövő, én úgy gondolom. Hát azt mondta Orbán Viktor, miután visszajött Svájcból, miután kinyaralta magát a héten. Maradjuk annyiban, lehet, hogy csak nyaralt. Mondjuk én nem nyaraltam a héten Svájcban, nem tudom, ki nyaralt a héten még Svájcban. Senki! Szóval amikor visszajött, azt mondta, hogy az internetadó ügyében újabb nemzeti konzultációt indít. Értitek ti ezt? Hát értitek ti ezt? Nem értjük. Mindezt 1,5 milliárd forintért teszi azt, hogy mellékesen és zárójelben jegyezném meg. És még azt is mondta Orbán Viktor, hogy hát Deutsch Tamás fog velem egyeztetni, meg mindannyiunkkal. Hát kérdem én, ki ez a Deutsch Tamás? Egyáltalán mit tett le az asztalra ez a Deutsch Tamás? Mihez ért? És egyáltalán gondoljunk bele, hogy milyen erkölcsi alapja van arra, hogy minket ő bárhol is képviseljen. Vagy kérdezgessen. Egy olyan ember, akiről egyébként, ha összeszedem a gondolataimat, tehát körülbelül annyi jut eszembe, hogy jó sok csaja volt, meg tud twitterezni. Ez az ember pontosan úgy, ahogy Orbán Viktor iskolás kora óta a társadalom a mi nyakunkon élősködik. Úgy van! Úgy van. Semmilyen tapasztalata nincs arról például, hogy milyen termelőmunkát végezni, vagy hogy hogyan működik a gazdaság. Javasolhatjuk neki. Nos, egy ilyen ember, én úgy gondolom, hogy semmilyen formában ne akarjon egyeztetni velünk. Vagy ti akartok Deutsch Tamással nemzeti konzultálni? Én sem. És emberek, azért azt se felejtsük el, hogy ez az egész konzultációs mese, ez egy színjáték. Mert Deutsch Tamás már most, a mai napon tudja, hogy kik és hányan fognak visszaírni neki. Na, ebből a színjátékból nem kérünk, pláne nem 1,5 milliárd forintért. Szerintem nem kéne már hülyének nézni a társadalmat. Szerintetek? Úgy gondolom, hogy a netadó tervezete
mindannyiunk számára az utolsó cseppet jelentette a pohárban, hiszen azért vagyunk most itt. Ez a pohár betelt. A kormány az elmúlt évek esztelen álmok futásával, tündérmeséjével, a történelmi lehetőségeinek az elbaltázásával és hitegetéseivel leplezi azt, hogy az általa oly jónak ígért unortodox gazdaságpolitika gyakorlatilag csődöt mondott. Működésképtelen, vegyük észre. Az ország a csőd szélén áll, és nem csak gazdaságilag, hanem erkölcsileg és morálisan is. És ez inkább probléma. Ez nagyobb probléma, bár a kettőt végül is össze lehet mosni. Ez az elhibázott döntések sorozata, a hozzá nem értések. Szóval ezekkel úgy tűnik, hogy ez a párt, amit Fidesznek, meg KDNP-nek hívunk, ezek szándékosan viszik az országot a gazdasági és morális csőd felé, innentől pedig ez már történelmi felelősség. A templomokban ott pisézem. Köszönjük szépen! Szóval ez történelmi felelősség, és büntetőjogilag pedig előre megfontolt szándék. Elég az akciótervből, meg a stratégiai tervezésből. Úgy van. Mit érzünk ebből mi? Munkánk értéke, a munkánkért kapott pénz értéke egyre kevesebbet ér. Munkahelyek szűnnek meg, városunk és országunk kiürül. Miközben mi a mindennapi megélhetésért küzdünk, csekkjeink és adóink tengerébe fulladunk bele, aközben a Fidesz és csatlósai egyre jobban élnek,